Start.
5. lett Szabó Brigitta, oktogonnal Lovas Akadémia sportkör versenyzője, 67,56 ponttal. A CNC Csilla kategória ebben a 2013 évi magyar felnőtt bajnokság. Az első 3 magyar versenyző kérem szálljon le lováról és jöjjenek a dobogóhoz. Pintér Vanda, Korcsa Lőrinc és Szabó Brigitta. A 2013 évi felnőtt magyar bajnokság bronzérmese Szabó Brigitta oktogonnal Lovas Akadémia sportkör színeiben. Kérem, álljon fel a dobogó harmadik helyére. A 2013 év felnőtt magyar bajnokság ezüstérmese Korcsa Lőrinc Sportklubtal Magyar Pontklub Szövetség színeiben. Kérem, foglalja a helyet a dobogót második helyet. És a 2013 év felnőtt magyar bajnoka Pintér Vanda, István Sovánkával a Magyar Pontklub Szövetség színeiben. Kérem, foglalja a helyet a dobogót a helyet. Kedves közönségünk, egy ünnepélyes eseményre kerül sor. A Makos család jóvoltából egy örökös vándordíj felajánlással történt, amit Makosinak életművének és munkásságának emlékére alapítottak. A díjat október 6-án vasárnap Ormúli bácsi 90. születésnapján, azaz ma adjuk át. A díjat átadja lánya Makos Katalin. Ezt a díjat a felnőtt magyar bajnok egy évig őrzi, utána a jövő évi bajnokságon a sorra kerülő magyar bajnok őrizheti.